Máté. Már ébren vagyok, ne videó hozzátesem. Sziasztok! Itt vagyunk a szálláshelyünknek az udvarán, és már túl vagyunk egy 3 órás edzésen, illetve a fellépést is elpróbáltuk. Most pedig, ahogy láthatjátok, a srácok már be is szálltak a kocsiba, ugyanis megyünk a fellépés helyszínére. 2-kor kezdés, gyertek velünk! Lippi, mit szólsz a fogadtatáshoz? Ez tökéletes, több mint amit el tudnék képzelni, hogy itt most a kézzel én meg egyszer helyetted is. Szegény Berlin nem tudja folytatni az evédet. Hát a hírnév ezzel jár. Eszvéletben az atmoszféra, gyerekek, eszvéletben! Nagyon király volt a fogadtatás, és köszönjük szépen, hogy meghívtatok ide magatokhoz! Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight. Kijöttem ide kicsit az útra, hogy kicsit nyugiban legyek, a többiek még ott benn nyomják. Fellépésnek már nagyjából vége. Nagyon ügyesek volt azok srácok itt Erdélyben, úgyhogy iszonyat ügyesek tényleg, így tovább. Ha fociztok, ha freestyloztok, meg ne álljatok. A hangulat, gyerekek, az elképesztő. Tehát ilyen fogadtatással szerintem még egyikünknek se volt dolga, mert az a vendégszeretet, ami itt fogadott minket, így tovább, Csíkszent Imre! Storytime! Ezután sajnos már nem videóztunk, úgyhogy megpróbálom nektek nagy vonalakban elmesélni, hogy mi történt. Szóval a fellépés után meghívtak a srácok focizni minket, pár meccset lejátszottunk velük, természetesen mindannyian, még én is csatlakoztam, aki egyébként nem igazán szeretem a focit, de ezt nagyon élveztem, úgyhogy köszi még egyszer. A meccsek után mennünk kellett volna Sörgyel látogatásra, viszont István, egy helyi lakos, akivel már korábban összebarátkoztunk egyébként, meghívott magához, és hát tudjátok, hogy van ez Székelyföldön, nem lehet visszautasítani, úgyhogy természetesen elmentünk hozzájuk. Ott el is ütöttünk egy olyan másfél-két órát minimum szerintem, úgyhogy ennyi késéssel értünk oda a Sörgyárba. És a Sörgyár az fantasztikus volt, utána voltunk ajándékboltban, ott bevásároltunk, és utána mentünk át a községházához. Na most, ami ott volt, azt nem is tudom, hogy mihez tudnám hasonlítani. Meg is van. Lártpool Lárt társulatot, nem tudom, hogy ismeritek-e. Hát ahhoz hasonló előadás volt. Ahogy ennek vége lett, a helyi vezetőkkel, illetve a szomszédtelepülés vezetőivel ültünk le vacsorázni. Isteni székelykáposztát. Természetesen, hogyha Székelyföldön vagytok, akkor ezt ki ne hagyjátok. Hát igazából nekünk nagyjából ennyi volt, viszont Bálint és Máté még maradtak a retro buliban, viszont nem csak ennyi a sztori, ugyanis elindultak hazafelé gyalog, és volt egy híd, kb. Egyébként 10 perc séta volt a szállásunk, volt egy híd, ahol 200 négyzetméteres körzetben nem volt egy ház se, meg egy lélek se,
és pont a hídon mentek, mikor egy autó megállt mellettük, és hát István volt az, tudjátok, akiről meséltem az előbb, és mondta a srácoknak, hogy hát srácok, elvihetlek titeket, mivel hogy amúgy erre szoktak járni a medvék. Úgyhogy óriási szerencséjük volt szerintem a srácoknak, hogy ezt így megúszták, de épségben hazaértek, úgyhogy medve támadás nem történt. Ennyi volt a pénteki napunk, szombaton pedig még kimentünk reggel a pályára, ahol fociztak a felnőttek, illetve a srácok, akik vendégül láttak és meghívtak minket, és tőlük még elbúcsúztunk. Imádom a tájszólásokat egyszerűen. Gyertek már a pityókat hontani! Innentől pedig már videóztam, illetve videóztunk, viszont bocsánatot kérek tőletek előre is, ahogy láthatjátok a videókban. Eléggé fáradt voltam már, pláne így a nap végére, úgyhogy a videó végéért tényleg bocsánatot kérek, de remélem, hogy így is tetszeni fog. Csekkoljátok! Most eljöttünk ide a kénes fürdőhöz, ami igazából nem tudjuk pontosan, hogy hol van, mivel hogy nézzétek csak. Tehát sehol semmi, itt csak Lippit találni. Úgyhogy keressük tovább, aztán majd meglátjuk. Igen, megtaláltuk, ki is próbáltuk, úgyhogy aki arra járnak, ajánljuk szerintem mindannyian, hogy próbáljátok ki. Mivel hogy izületi fájdalmakra, illetve magas vérnyomásra is jó, illetve egy csomó minden más fájdalomra is jó, az a kénes gáz, ami feljön a földből, úgyhogy próbáljátok ki, hogyha arra jártok. Hallgassátok csak! Síri csönd van, gyerekek! Sietni kell, mivel hogy Lippi elkopott egy elég jó spotot. Fények miatt sietni kell, mert hogyha a nap egy kicsit tovább megy, akkor már nem lesz ennyire szép. Olyan képeket lőttünk itt. Fú, srácok, meg is mutatom nektek, mert iszonyat jó voltak a fények. Fú, egyik legjobb spot ever. Körülbelül egy óra várakozás után átjutottunk a határon végre. Úgyhogy ezt is túléltük, itt vagyunk már Magyarországon. Hát ez egy erős trip volt, azt kell, hogy mondjam. Nagyon szépen köszi, hogy végignéztétek ezt a videót. Remélem, hogy át tudtam adni úgy nagyjából a hangulatot. Aztán a többit tudjátok. Instagram, Facebook, YouTube. Iratkozzatok fel mindenhol, és köszönjük még egyszer Csíkszentimreieknek mindent. Óriási volt a hangulat, a fogadtatás, az a szeretet, ami ott fogadott minket. Fú, imádtuk egyszerűen. Úgyhogy köszönjük szépen még egyszer, a következő videóban találkozunk, addig is jó fejetek. Sziasztok!